Önkormányzati tulajdonban lévő utcák, járdák, hidak és kerékpárutak felújítására pályázhatnak az 5000 lakosúnál kisebb települések a Magyar Falu programban. Jelentette be a miniszterelnökség modern települések fejlesztéséért felelős kormánybiztosa hétfőn Budapesten sajtótájékoztatón. Gyopáros Alpár közölte, a felhívás keretösszege 5 milliárd forint. Út, illetve híd felújításra 45 millió forintig, járda felújításra 10 millió forintig lehet pályázni. A pályázati felhívást már hétfőn közzétették a kormány.hu és a magyarfaluprogram.hu oldalon. Pályázni pedig június 12-e és július 12-e között lehet majd, ismertette a kormánybiztos. Gyopáros Alpár hangsúlyozta, az út és járdafejlesztés az egyik legnépszerűbb felhívásuk a Magyar Falu programban. 2019 óta több mint 4500 nyertes pályázatot támogattak. Kitért arra is, hogy az állami kezelésű utak felújítása is folyamatos 2019 óta. 286 milliárd forintból több mint 4000 kilométernyi útszakasz újult meg már. A szomszédságunkban dúló konfliktus nem a mi háborunk, és ebből ki kell maradni, jelentette ki hétfőn az országgyűlésben mondott napirend előtti felszólalásában Menczer Tamás. A Fidesz-KDNP kommunikációs igazgatója hangsúlyozta, súlyos a helyzet, hiszen egyes nyugat-európai és uniós vezetők már a sorkötelezettség visszavezetéséről beszélnek. A francia elnök pedig arról, hogy ha az orosz erők áttörik a frontot, katonai erőt kell küldeni Ukrajnába, és hasonló gondolatokat hallani a háborúpárti amerikai demokrata párti vezetőktől is. Arra figyelmeztetett, nem lehet kétségünk, ebben az esetben a magyar katonákat is elvinnék a háborúba, miközben világos, hogy Ukrajna nem tud győzni. Hozzátette, Magyarországon itt van a háborúpárti baloldalunk Gyurcsány Ferenc vezetésével, aki arról beszél, háborúban fegyver kell a kézbe, vagyis a legelfogadhatatlanabb és legsúlyosabb háborúpárti állításokkal löknek bennünket bele egy pusztító konfliktusba, ahol mindent elveszíthetünk. Azt javasolta a baloldaliaknak, kérdezzék meg az utca emberét, ki akar meghalni Ukrajnáért. A június 9-i választás tétje háború vagy béke. Aki itt rosszul dönt, az a döntését soha többet nem tudja kijavítani. Ezért mondjuk mi azt, hogy június 9-én csak a béke, csak a Fidesz, fogalmazott Menczer Tamás. Hétfőtől lehet jelentkezni a Nemzetpolitikai Államtitkárság kárpátaljai magyarságot segítő támogatási programjára. A 2015 óta a Kárpátaljai Szociális Programcsomag néven ismert kezdeményezés az idei évtől új nevet kap, Zrínyi Ilona Kárpátaljai Támogatási Program néven folytatódik, közölte Potápi Árpád János, a miniszterelnökség nemzetpolitikáért felelős államtitkára. Az államtitkár az MT-hez eljuttatott hétfői közleményében felidézte, Ukrajna 2014-15-től gazdasági és szociális válságok sorozatával küzd, amelyet 2022. februárjától egy háborús helyzet is tetéz. Ezek a negatív folyamatok rendkívül nehéz helyzetbe sodorták a kárpátaljai magyar nemzeti közösséget, ezért a magyar kormány 2015-ben programot indított a kárpátaljai magyarság megsegítésére. A program keretében a Nemzetpolitikai Államtitkárság anyagi támogatásban évi egyszeri differenciált fizetés kiegészítésben részesíti a kárpátaljai magyar nemzetrész megmaradását elősegítő személyeket, valamint étkeztetési támogatást biztosít a magyar óvodások és kisiskolások számára. Potápi Árpád János kifejtette, a program keretében támogatják a munkájukat magyar nyelven végző tanárokat és oktatási intézményekben a dolgozókat, orvosokat és egészségügyi dolgozókat, újságírókat, könyvtárosokat, színészeket, a gyermekvédelmi és sportintézményekben dolgozókat. Gyakorlatilag a kárpátaljai magyarság szinten minden rétegét. Mindemellett az óvodások és kisiskolások étkeztetéséhez is hozzájárulnak, jelezte. Bővül azoknak a járműveknek a köre július 16-ától, amelyekre kötelező gépjárműfelelősségbiztosítást kell kötni, hívta fel a figyelmet a Magyar Biztosítók Szövetsége hétfői közleményében. A szervezet jelezte, az április 30-án kihirdetett új rendelkezések szerint egyes mikromobilitási eszközökre, egyebek mellett bizonyos elektromos rollerekre is
kiterjed majd a kötelező gépjármű felelősségbiztosítás. A jármű nettó tömege, illetve tervezési sebessége dönti el, hogy szükséges-e felelősségbiztosítást kötni az adott járműre. Minden üzemben tartó saját felelőssége, hogy ellenőrizze gépjárműven nettó tömegét, illetve tervezési sebességét, hangsúlyozta a MABISZ. Mivel teljesen új rendelkezésről van szó, a biztosítók június 8-áig állítják össze a mikromobilitási eszközökre vonatkozó díjtarifájukat. Jelenleg megbecsülni sem lehet, milyen biztosítási díjjal köthető kötelező gépjármű felelősségbiztosítás az érintett járművekre, tették hozzá. A kötelező gépjármű felelősségbiztosításról szóló törvény szerint olyan gépjármű esetében, amelyet nem vettek hatósági nyilvántartásba, vagyis nincs rendszáma, a mindenkori használó is üzemben tartónak minősül. Ezért használat előtt mindenképpen meg kell győződni arról, hogy a járműnek kell-e, illetve van-e kötelező gépjármű felelősségbiztosítása, figyelmeztet a MABISZ. Az úton átkelő teknősök védelmére hívja fel a figyelmet a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület. A mocsári teknős Magyarország egyetlen őshonos teknős faja, amely országszerte megtalálható tavak, folyók, holtágak, csatornák mentén, mocsaras területeken. Elsősorban a lassú folyású és álló vizeket kedvelik, így főként ezek közelében lehet számítani rájuk. A májustól júliusig terjedő tojásrakás időszakában azonban a vizektől több száz méteres vagy akár néhány kilométeres távolságban is láthatók. Az autóval, kerékpárral közlekedők ebben az időszakban fokozottan figyeljenek az utakon áthaladó, vagy éppen ott napfürdőző állatokra. A teknősök mellett a kígyókra, gyíkokra, sünökre is, kérte az Egyesület. Amennyiben valaki úton áthaladó teknőst lát, álljon meg és segítse át az úttest túloldalára, figyelve arra, hogy abba az irányba vigye, amerre a teknős igyekezett. A felnőtt teknősöket semmiképpen ne vigyék vissza a vízhez, hívták fel a figyelmet. Ebben az időszakban az országban szintén előforduló és néhány esetben szaporodó idegen honos teknősfajokkal is lehet találkozni. Ilyenkor a legjobb megoldás eljuttatni őket a legközelebbi állatkertbe. A hüllőkkel és kétéltűekkel kapcsolatos észleléseket az országos kétéltű és hüllő térképezés program honlapján vagy okostelefonos alkalmazáson keresztül kérik rögzíteni. Orbán Viktor miniszterelnök esztergomi látogatásáról osztott meg új videókat a TikTok csatornáján. A Fidesz elnöke horgászni indult Hernádi Ádámmal, a város polgármesterével, majd a helyi piacra is ellátogattak. Szentendre, Pomáz és Solymár után szombaton Esztergomban folytatta kampánykörútját Orbán Viktor miniszterelnök. A Fidesz elnöke a választópolgárokkal is találkozott. A kormányfő hivatalos TikTok csatornáján két videót is megosztotta az esztergomi látogatásáról. Hernádi Ádámmal, a Fidesz helyi polgármesterével egy közeli halastóhoz is ellátogattak. Ha az Áder látna, most kritizálna, nem így kell, mondaná, amatőrség, mondaná biztos, jegyezte meg a videóban a miniszterelnök. Orbán Viktor öltönyben ragadott horgászbotot, majd kis idő múlva egy dévérkeszeg is a horgára akadt. A kormányfő végül az esztergomi piacra is ellátogatott, ahol rétest, majd sajtot vásárolt egy őstermelőtől. Elmondta, hogy mivel 5 gyermeke van, így 5 rétest szeretne kérni. Hozzátette, hogy az eladó pontosan úgy készítette el őket, ahogy a nagymamája csinálta annak idején. Tulipános est címmel tartottak rendezvényt a Tatabányai Tulipános Házban, melynek vendége volt Tuzson Bence, igazságügyi miniszter. A tatabányai, pontosabban felső gallai gyökerekkel rendelkező miniszter a közösségi oldalán foglalta össze látogatását. Az uniós vezetők háborús pszichózisban élnek, Magyarország azonban elhatárolódik ettől, semmilyen módon nem szeretne bekapcsolódni a háborúba, mondta el Tuzson Bence. Az eseményen részt vettek a tatabányai Fidesz-KDNP jelöltjei is, akik indulnak az önkormányzati választáson. Gál Csaba, önkormányzati képviselő, polgármester jelölt szerint egy nagyon jó csapat állt össze. Tuzson Bence elmondta, Tatabányának vissza kell térnie a fejlődés útjára, és Gál Csaba, valamint a csapata újra lendületbe hozhatja a várost, mert nekik Tatabánya az első. Kiemelte, a kormánypárt jelöltjeiben megvan a szükséges tenni akarás, a jó ötletek és az elhivatottság.
A választások kapcsán kiemelte, június 9-én szavazzunk a békére. Esztergomban adták át az ország első legmodernebb hulladékudvarát, amely a legújabb környezetvédelmi előírásoknak megfelelően épült fel. A létesítmény a MOHU országos hulladékudvar építési programjának az első állomása, amely a legkorszerűbb technológiákat alkalmazza, hogy elősegítse a hulladék újrahasznosítását és csökkentse a lerakást, ezzel védelmet nyújtva a környezetünknek. Az új hulladékudvarban a lakosok szélesebb körű hulladékanyagokat adhatnak le, és a nyitvatartási idő is megnövekedett, még inkább megkönnyítve ezzel a szelektív hulladékgyűjtést. Egy transzparens informatikai rendszer a waste tracking segítségével a hulladék mennyiségét és szállítását is nyomon követhetjük, biztosítva a folyamat átláthatóságát. Ez az innovatív megközelítés nem csak Esztergom városában, hanem az egész országban példát mutat a fenntartható hulladékgazdálkodás terén, hiszen a következő 10 évben további 82 hasonló létesítmény létrehozását tervezik. Csütörtökön több-kevesebb napsütésre is számíthatunk, szorványosan kialakulhat záporeső, zivatar, nagyobb eséllyel hazánk délnyugati-nyugati felén. A délkeleti-keleti szél sok felé megerősödik, a hőmérséklet hajnalban általában 8 és 14 fok között alakul. Délutánra 21 és 26 fok közé melegszik fel a levegő. Pénteken a fátyolfelhők mellett hosszabb, rövidebb napos időszakokra is számítani lehet. Többfelé valószínű záporeső, zivatar. A délkeleti szelet sok helyütt erős széllökések kísérik. A hőmérséklet hajnalban általában 9 és 14, a délutáni órákban 19 és 27 fok között várható. Szombaton több órás napsütésre van kilátás, szorványosan előfordulhat záporeső, zivatar. Többfelé megerősödhet a délkeleti déli szél. Hajnalban 9-16, a délutáni órákban 21-28 fokot olvashatunk le a hőmérőkről. Vasárnap fátyolfelhők mellett több-kevesebb napsütésre is számítani lehet, több helyen kialakulhatnak záporok, zivatarok, sok helyütt megerősödik a déli-délnyugati szél, a hajnali 9-16 fokról 21 és 28 fok közé emelkedik a hőmérséklet. A jövő hét elején a napos idő lesz főszerepben.